2021-ben a világhírű zongoraművész Cifra György előtt tisztelgünk születésének 100. évfordulója alkalmából. Az egyik leghíresebb magyar virtuóz emlékére a 2021. február és 2022. május közötti időszakot Magyarország kormánya Cifra György emlékévvé nyilvánította, az UNESCO pedig felvette a közösen ünnepelt évfordulók sorába. De ki is volt Cifra György? 9 évesen bekerült a Zeneakadémiára, és 13 évesen már csodagyerekként tekintettek rá, számtalan sikeres koncertet adott. Azért, hogy családját eltartsa, bárokban, kávéházakban kezdett el zenélni, így teljesen eltávolodott a klasszikus zenei ideáltól. 1954-ben tehetségével, kiváló erényeivel és tudásával újra felhívta magára a zenei szakértők figyelmét. Ferenczi György, a Zeneakadémia zongora professzora szárnyai alá vette a 33 éves Cifrát, és ennek köszönhetően felvették rendkívüli hallgatóként a Zeneakadémiára. Az ezt követő években a magyar zenei élet sztárja lett, de ezt sokan nem nézték jó szemmel. Miután valódi karrierje beindult, 1956-ban a nyugati határ átmeneti megnyitását kihasználva családjával elhagyta Magyarországot. Először Párizsban ért el hatalmas sikereket, majd a világ legnagyobb koncerttermeiben fordult meg, mint például a londoni Royal Albert Hall, vagy a New York-i Carnegie Hall. Amellett, hogy az egyik legjelentősebb és világszerte ismert magyar zenei előadó művésszé vált, a fiatal zenészeket és pályakezdőket is támogatta. Erre a kivételes életműre emlékezünk most. Cifra György szellemisége a szabadság, a szárnyalás, a határok szó szerint és átvitt értelmű átlépéséből táplálkozott. A virtuozitás, a spontaneitás, a műfaji határok elmosása, a nyitottság jellemezte előadói egyéniségét. A zenéhez való újszerű viszonyáról és sok minden másról is beszélgetünk ma esti vendégeimmel. Balázs János Kossuth Díjas zongoraművésszel, a Cifra emlékév művészeti vezetőjével, Kis Eszter Veronika zenetörténész, zenei szakíróval, K.L. Csaba Kossuth Díjas rendezővel, a MIPA vezérigazgatójával, és Skype kapcsolaton lesz velünk Ferenczi Miklós, Ferenczi György zongoraművész, Cifra György tanárának a fia. Önök az Ez itt a kérdés péntek esti adását látják. Jó estét kívánok, én Gulyás István vagyok. És hát János, nagyon hosszú ideig kellett keresni, régóta próbáljuk összehozni ezt a műsort. De hát rengeteget koncertezett. Ennyire szapora lesz a Cifra emlékév is? Tehát ilyen rengeteg előadás és rendezvény lesz benne? Pontosan, sőt, tulajdonképpen lehetett volna több is, és ez folyamatosan érkezik is felénk az igény. Ugye most az online térben kezdődött el az emlékév, de több mint 15 ország, 36 városában leszünk jelen, több mint 100 programmal, és ami nagyon fontos, hogy nem csak Magyarországon, hanem külföldön is. Mint művészeti vezető az a tapasztalatom 2016 óta, amióta elindult a Cifra Fesztivál, hogy a külföldi intézmények és a világ legrangosabb menedzserei, művészei, olyan egyesületek, alapítványok, akik ugye mozgatják a világot, mint kulturális szektor, egyértelműen és egyöntetűen elismerik és magasra becsülik Cifra György munkásságát, és nagyon szerették volna kivenni a részüket nemzetközileg abból az emlékápolásból, amit itt itthon elindítottunk a magyar partnerekkel, és igen, én is ugye jelentős részét, mint zongoraművész és mint művészeti vezető is ott vagyok ezeken az esteken, és hát pontosan abból, amit hallottunk Cifra György sokszínűségét megmutatandó sorozatból, nagyon nehéz választani, és igazából nem is akartam választani, mert annyi jó művész, annyi jó projekt, annyi lehetőség van megmutatni, hogy ki is volt Cifra György, hogy ezt a színességet ki kell használni, hogy a társadalom meg annyi rétegében tudjuk indikálni azt a kíváncsiságot, hogy ki volt Cifra György, nézzenek utána, hogy az emlékév végére tényleg elmondhassuk és büszkén mondhassuk el, hogy ő egy magyar, egy nagyon nagy magyar zongoraművész volt, akire az egész világ felnézhet. Segítsünk a nézőknek, ki volt Cifra György? A legmélyebbről, a Tripolisból indul, zseniális bárzongorista, ott van a háborúban, többször megpróbál megszökni, és a végén a legmélyebbre jut a fia halála után megint. Tehát tulajdonképpen egy hihetetlenül tragikus sors az ő élete. Rendkívül tragikus, de tulajdonképpen az élni akarásnak az egyik egészen kiváló példája. És mint ilyen, nagyon sokat tanulhatunk tőle.
hiszen gyakorlatilag sokkal kisebb buktatóknál felszoktuk adni az életben. Őneki pedig valahányszor beindult volna az élete, mindig történt valami olyan, ami keresztül húzta a sikertörténetet. És hát ugye elindult Tripolisból, mint csodagyerek, felfedezik, de mint csodagyereket, és nem igazán, mint a művészt. És aztán hiába indul be a karrierje, tulajdonképpen a háború, majd a bárzongorázás, ami tulajdonképpen ennek a nehéz sorsnak a következménye, utána a kommunizmus idején szintén ellenségként kezelik, ugye volt neki egy sikertelen határátlépési kísérlete, és emiatt kerül egy ilyen kőfejtőbe, ahol teljesen tönkreteszik a kezét, ő mégis újra kezdi. Nagyon érdekes egyébként elolvasni az önéletrajzi regényét, ahogy leírja, hogy a háború alatt is milyen kalandjai voltak, és valahányszor oda került egy zongora a semmiből sok-sok hónap, év kihagyás után is hogyan próbál újra és újra zongorázni. Tehát ez a fajta élni akarás és a művészet annyira a központban volt nála, hogy nem volt az az akadály, ami megállíthatta volna. Tulajdonképpen ennek köszönhető, hogy aztán 56 után végül is egy megérdemelt karrierbe kezdhetett nyugaton, és hát nagyon szomorú, hogy az élete végén, amikor Magyarországon újra megismerhette volna a közönség, akkor a fia halála miatt már tulajdonképpen nem egy aktív koncertező, hanem egy magába roskadt és nagyon, nagyon összetört emberrel találkozunk. Ez egy kötelező 100 éves megemlékezés, vagy ennél sokkal több? Azért kérdezem ezt, mert amikor végigolvastam Cifra Györgynek az életrajzát, meg a gyermekkori élményeim, amik megjelennek, amikor először lehetett látni a magyar televízióban, és akkor összesugtak hátam mögött a szüleim, meg a szomszédok, akikkel néztük, hogy na ez az az ember, akinek összetörték a kommunisták a kezét. Tehát ő egy ilyen, mint egy filmsztár olyan volt. És maga az élete is abszolút filmszerű, tehát egy akciófilm. Így van, egy lenyűgöző személyiség lehetett, ugye én személyesen nem találkoztam vele már ilyen körbe, de hát nagyon boldog és büszke vagyok, mert ott voltam 1982-ben a Vigadóban, amikor fellépett hosszú idő után Magyarországon az akkori tavaszi fesztiválon, ugye Kis Imre az elődöm hívta meg, hát egy csodálatos Chopin Liszt programmal, és hát ott is, ugye már nem sok mindenre emlékszem, de arra nagyon emlékszem, hogy sokan beszélgettek arról, hogy hazajött a Gyuri, és hogy őt nagyon sokan ismerték, nem a koncertpódiumról, hanem a bárról, vagy bárzenészként, ugye legendás, hogy a Puskás öcsi is szeretett elmenni, ahol játszott, és hát úgy követték, mint a szurkolók a csapatot, tehát hogyha átment az egyik bárra a másikra, akkor, tehát hogy ő Magyarországnak, Budapestnek a társadalom életében egy nagyon jelentős tehetség volt, és ugye ez a város imádja az ilyen zseniket, és hát számtalan legendás történet is van ezzel kapcsolatosan, és hát semmiképp nem mondanám azt, hogy ez egy kötelező kür. Ugye azok vannak közöttünk, akikről beszélünk, akiket magunkhoz közel engedünk. És ez a Jánosék szerződésében ez az év arról szól, hogy Cifra Györgyöt engedjük magunkhoz közel, legyen tulajdonképpen a kortársunk, ismerjük meg őt, hiszen egy csomó nemzedéknek már nem evidens, hogy ki volt ő. És hát ez az egész fesztivál több mint egy év, ez nagyon fontos, hogy itt van. Nagyon fontos, hogy új aspektusokból, szögekből is felfedeztetjük, vagy kapcsolatot teremtünk a mai kor és Cifra György művészete között, és hát megpróbálunk valamit visszaadni, amit szinte nem lehet, de az ő zsenialitásából és virtuózitásából. Ferenczi Miklós viszont személyesen is ismerte Cifra Györgyöt. Milyen ember volt? Igen, hát én egy más közegben ismertem őt meg, mert összejártunk családilag, tehát mi látogattunk Budafokra, ők gyakran jöttek hozzánk, egyetlen gyermek volt, tehát szimmetrikus volt a két család,
Hát egyébként apám ugye úgy ismerte meg Cifrát, hogy egy unalmas Bartók termi koncerten a Váci utcában ott hagyta a koncertet a szünetben, és vigasztalást keresett a szomszédos kedves presszóba egy konyak kíséretében, amikor hát egy fantasztikus zongora szűtötte meg a fülét, és ahogy ő mondta, ami soha nem fordult vele, letette a konyakot, és hát véghallgatta a szünetig a zongorázást, majd odament, persze Cifra György zongorázott, bemutatkozott, Ferenczi György zeneakadémiai tanár vagyok, ő ismerte a apám nevét, leültek és elkezdtek beszélgetni. És olyan jól sikerült, hogy apám megvárta az évfélt, amíg Cifra befejezte a zongorázást, folytatták a beszélgetést, Cifra elmondta a rövid élettörténetét, és apám feltette az ominózus kérdést, hogy hát ezzel a tehetséggel miért bárokban zongorázik. Hát Cifra már nagyon sokszor találkozott ezzel a kérdéssel, sokat feltették neki, kicsit rezignáltan válaszolt, hogy el kell tartani a tanára, a családját, és álma ugyan, hogy a komoly zenéhez visszatérjen, de hát erre nincs remény. Na és akkor összebarátkozott apámmal tulajdonképpen, akkor bővült egy családi kapcsolattartásra ez a dolog, és hát tulajdonképpen az történt, hogy a sok csodáló között apám volt az egyetlen, aki hát tett is azért valamit, hogy Cifrát kihozza a bárból, meghallgatásokat szervezett, Zatureczky, Kodály, Farkas Ferenc, stb. Hallgatták meg akkor Cifrát, szerzett egy filharmonián ösztöndíjat, elintézte, hogy rendkívül hallgatóként felvegyék a Zeneakadémiára, és hát Cifrának is dönteni kellett, rendszeresen kapacitálták a szüleim, hogy térjen a komoly zenére, megszületett a döntés, és tényleg egy fantasztikus dolog történt, ugye ott hagyta az éjszakát, az ivást, ami ezzel együtt járt, odaült minden nap reggel 8-kor a zongorához, és este 8-kor állt fel, néhány óra szünet talán volt, elképesztő munkaerkölcsel tanult apám irányításával, kezdte kapni a hangverseny lehetőségeket, hatalmas sikerre volt, terjedt a híre, úgyhogy aztán verekedtek egy-egy koncertjegyért, és hát így telt tulajdonképpen, ugye 1954-55-öt írunk, és hát egy figyelemre véltó momentum akadályozta ezt az egészet, hogy a szakma hát fenntartással fogadta őt el, igen, megosztott volt, és hát ezt végig úgymond élvezte itt az 50-es években, hát az 54-től 56 közötti időszakban, és akkor elunta, hogy ellenszélben kell dolgoznia, felült a motorbiciklijára, és távozott a családjával Párizsba. Ez már egy külön történet, hogy mi volt a szakmával a kapcsolata. Egyébként miért nem szerette a szakma? Túlságosan jó volt? Hát lehet így is egyszerűen fogalmazni, de azt hiszem inkább onnan kellene megközelíteni, hogy nem járta végig azokat a etapokat, amiket mindenkinek végig kell járni. Ezért lett különleges. Azt is tudom mondani, hogy nem tudták elrontani, és nem tudták beskatujázni sem, mert azt az alapot, amit meg kellett tanulni Kéri Szántó Imrétől fiatal korában, azt megtanulta, majd, hogy most hallottuk Ferenczi György professzorral, már tulajdonképpen mester képzésben vett részt, de az, amikor ő igazán felnőtté vált zenélésben, azt saját magának köszönhette, illetve a teremtőnek azt a tehetségét, és ez lehet, hogy megbocsáthatatlan bűn bizonyos emberek előtt, akik vért izzadva gyakorolnak, és soha nem érik el azt a szintet, amit Cifra György. Ez egyfajta emberi magatartás, a másik probléma pedig nyilván az, hogy aki a bárokban zongorázik, az nem feltétlenül a Zeneakadémiára való, és azért ebben van igazság, ha csak nem Cifra Györgyről beszélünk. Tehát az ő zongorázása nem a bár zongoristák általános arányát bővíti, hanem a világ legnagyobb zongoristái körét. És ez nyilvánvalóan okozott egyfajta ellentmondás szakmán belül is. De ez olyan, mintha a Liszt Ferenc játszott volna néhány kávéházba, és utána nem engedik be akadémiára, vagy a koncerttermekbe. Hát a Párizsi Konzervatóriumban nem vették fel Liszt Ferencet a Párizsi Konzervatóriumban. Túl jó volt. Úgyhogy minden zseninek úgy látszik van ilyen bélyege, hogy a szakma, vagy éppen valaki ellenzi. Én azt tudom mondani egyszerű emberként, hogy én azt hiszem, hogy Cifra György zsenialitásához
kellett az, hogy őt ne fogadja be a szakma, mert így tudott tulajdonképpen egy ikonná válni zeneileg, egy senkihez nem hasonlítható játékstílust kialakítani, ahol semmilyen olyan dolgot, klisét nem találunk a játékában, amit valakihez lehetne hasonlítani. Ő Cifra György is ilyen egy volt, és nem is lesz többet. Az szerepet játszott ebben, Eszter és Csaba, hogy Cifra György egy cigányzenész családból származott. A nővére az, amikor a Tripolisból ment be mosogatni, akkor összegyűjtött a pénzt, és szépen hazavitte a pianinót, és elkezdett klimpírozni a kis Gyurika, és aztán egyszer csak észrevették, hogy nagyon tud. Valami nagyon. És ebbe az arisztokratikus művészközegbe nem illett bele ez a fajta attitűd? Ma már sokkal megengedőbb, azt gondolom, a világ. Abban a korban nagyon-nagyon sok volt az előítélet, nyilván ezt nem kell magyarázni. Tehát egy ilyen feudális viszonyrendszerből jövünk éppen ki, teljesen más társadalmi státusza volt, és teljesen más anyagi lehetőségei. Ugye nagyon sokszor maga is írja az önéletrajzi regényébe, hogy probléma volt a ruhájából. Sokszor meglepődtek, hogy a rajta levő ruha az nem a hétköznapi ruhája, hanem a legjobb ruhája. És akkor például azért dolgozik, hogy összehozzon egy jobb ruhát, hogy felléphessen. Tehát neki ez is komoly probléma volt. Nagyon-nagyon sok előítélet kísérte akkoriban a csoda gyerekeket is, erről is lehetne hosszasan beszélni. Volt egy, tehát amikor Dohnányi meghallgatja, akkor is nem akarja igazából először, hogy már unja a csoda gyerekeket, csak aztán annyira lenyűgözi a játéka. Tehát ez is egy probléma. Liszt Ferenc korában még az, hogy valaki csoda gyerekként befutott, azt egészen másképp viselte a társadalom. A 20. században ez már inkább átok, mint áldás, azt gondolom. A mai korban pedig végképp. Látjuk, hogy elindulnak ezek a csoda gyerekek, befutnak a hihetetlen tehetségükkel ezeken a tehetségkutatókon, és mire 20 évesek, elfelejtjük a nevüket, igen, sehol nincsenek, összetörnek pszichésen, mert nem kapják meg azt, amiért a gyerekkorukat feláldozták. Ez egy nagyon összetett dolog. Azt gondolom, hogy a tehetség az csak egy dolog, ahhoz egy szisztematikus munka is kell. Na most Cifra, ez sem a hagyományos módon, ezt ugye mondta a Jancsi, de ezt nem a hagyományos módon szerezte meg, hanem gyakorlatilag autodidakta. Mások hosszú éveken át kemény pénzekért jártak akár magántanárokhoz, hogy eljussanak arra a szintre, hogy egyáltalán bárhol megmutassák magukat. Ez a gyerek meg fellépett a cirkuszba, és utána hobben van a Zeneakadémián. Tehát volt egy ilyen irigység is biztos. És később is úgy voltak, hogy na hát, csoda gyerek volt. És nagyon érdekes, hogy a csoda gyerekségéről sem azt hozza, azt a képet hozza a korabeli kritika, hogy ő zeneileg érdekes, hanem az, hogy ő csoda gyerek. Tehát, hogy ez egy ilyen látványpékség, ez szintén nem segíti, azt gondolom, hogy valaki elinduljon. És hát valóban nagyon sok előítélet volt a származása ebből kifolyólag, illetve hát aztán a háború teljesen tönkretette, és az, hogy a bárokba került, az számára egy kényszer volt. Na de az, aki kezdettől fogva jól iskolázott volt, jól öltözött volt, ha meg is rengette a háború, el se tudta képzelni, hogy mi az, hogy valaki egy szelet kenyérért kénytelen elmenni egy ilyen munkát elvállalni. Tehát olyan osztálykülönbségek voltak, amik áthidalhatatlanok voltak akkoriban. Csaba, és aztán Miklós is akar valamit mondani, parancs. Ugye a legeslegnagyobb művészeket azért csodáljuk, vagy szeretjük, mert az Isten adta tehetséget föl tudják arra használni, hogy az egyéniségüket megmutassák. És hát Cifrának a rendkívüli egyénisége emelte följebb, mint hogy csupán csoda gyerek legyen. Ugye ez egy olyan virtuozitással párosult, ami szintén nem egy öncélú virtuozitás volt, hanem ez közel állt hozzá, közel állt az ő karakteréhez és a tulajdonképpen az élet szeretetéhez. Ugye azért is imádjuk a művészeket, a nagy produkcióikat, mert a személyiségünk keresztül valami olyan energiát tudnak átadni számunkra, amire a mindennapokban szükségünk van.
Na most a Cifra György ezt tette. Ezt tette, teljesen mindegy, hogy a bárban zongorázott, vagy koncertpódiumon, vagy Miskolcon egy másik helyen. Jazzpincében. Így van. Tehát, hogy ettől csodálatos, és hát azért fontos, hogy megismerje a mai kor, mert ő a mai kort is kihívja. Tehát azt mondja, hogy gyertek, ilyen egy valódi művész. Óriási. Miklós? Igen, hát apámra tudok hivatkozni, ami a szakma befogadását illeti, inkább azt mondanám, hogy megosztott volt a szakma. Voltak, akik rajongtak érte, voltak, akik elzárkóztak, de pont a zenei vezetés volt abban az időben, amelyik, hát apám szerint egy ízlés diktátumot képviselt, annyiban, hogy hát nem fogadta el igazából a romantikus zongorázást, a szabadságot a zongorázásban, a virtuozitást, ezektől mind távol tartották magukat, és hát hatalommal is rendelkeztek, úgyhogy így Cifra egy gátba ütközött. Egyesek szerint, ha itthon marad 56-ba, akkor kibontakozhatott volna a karrierje. Ezzel ellen mond az, hogy 73-ban, amikor először jött Budapestre, és hát meglepő módon minisztereknek járó fogadtatásban részesült, fekete autókkal mentek ki, a repülőtérre luxusszállóba lakott. Ez a francia-magyar kapcsolatok helyrehozásának is volt köszönhető, meg diplomáciai, de egy diplomáciai, kultúrdiplomáciai esemény volt. Adott két fantasztikus koncertet, egyet a zenekarit és egy szólókoncertet, kritikák felső fokban nyilatkoztak róla, de volt két kritika, amelyet tulajdonképpen amely a régi hát kliknek vagy zenévezetéshez eredeztethető, és ezekben visszaköszöntek ezek a vádok, úgymond Cifra ellen, amik már világhírű volt, hogy üres a zongorázása, üres virtuózitás, szabadosan játszik, nem játszik Bachot, Beethoven, ilyen előrángatott érvekkel jöttek, és hát fölmerül a gyanú, hogyha itthon marad, akkor tartósan találkozott volna sajnos ezekkel a támadásokkal. János, mekkora kihívás egy zongoraművésznek lejátszani azt, amit lejátszott Cifra György is? Én tulajdonképpen, hogyha az improvizációkra és az átiratokra fókuszálunk, akkor teljes mértékben lehetetlen. Nem elvenni akarom a zongoristák kedvét, de lehetetlen. Tanulmányozni vagy újra gondolni viszont annál izgalmasabb és annál akkor olyan, mint a jazz, olyan, mint a free jazz, tehát lehet belőle játszani. Tehát pontosan, és kell is. Kell csinálni. Is, és ezt Cifra György kéri is, a két átirat kötet jelent meg, amit a fia kottázott le egyébként, és kéri is, hogy mindenki tegye hozzá magáét. Ami pedig a stílust jelenti, mondjuk egy adott műben, Chopinben, Lisztben, bármiben, az is szinte lehetetlen. Minden fiatal zongoristát megbabonáznak ezek a zsenik, Cifra György, Horowitz, Richter, és jó magam is beleestem abba a hibába, hogy a csúcs frazeálásokat vagy tempókat megpróbálom átvenni és utánozni. Elég hamar rá jön az ember sajnos, hogy egyrészt nem megy, kettő pedig, hogy ez nem én vagyok, viszont nagyon segítenek ezek az utak megtalálni az embernek saját magát. Tehát az én esetemben Cifra Györgynek és a művészetének ahhoz volt a legnagyobb köze, hogy elinduljak magam felé, és ne egy másik úton menjek, ami elérhetetlen, de gyönyörű szép, és hát milyen jó lenne, hogyha úgy tudnék zongorázni, mint ezek a nagy zsenik, és majd eljutnék arra szintre, de az senkinek sem lehet önálló útja. És viszont ez a romantikus gondolkodás, amiért kirekesztették a Cifra Györgyet, ez azért a mai napig egy kicsit olyan talán üldözendő kategória, mert még mindig nem ez tényleg a legfontosabb irányvonal, tehát még mindig azért felmerül egy kérdés, kérdés szinten a szakmában, aki mondjuk alapvetően romantikus repertoárt játszik a mai világban, hogy is Bach és Beethoven, ami persze gyönyörű és fantasztikus, és kell játszani Bachot és Beethoven, de hát azért van más is a világon. És igen, a... de az matematika. Gyönyörű muzsika, nem csak matematika, de az emberek sokfélék, sokféleképpen tudjuk a művészetünket kifejezni, átadni, és a leginkább a szabadságot, nem véletlenül ez az emlékévünknek a mottoja, hogy a zene szabadsága, az leginkább a romantikus művekben tudjuk kiteljesíteni, abban, ahol uram, bocsá, esetleg, ha még nem is hangokat, de egy aktuális érzést megmerünk mutatni a darabon keresztül. És ez az a fontos pillanat, amiben Cifra György óriási volt, hogy az előadó művész, az alkotó művész, azaz a zeneszerző társává válik. Tehát nem egy lebonyolítóvá, hanem kettes, duális
alkotás részesei lesz a közönség, és ezáltal az élmény fokozódik. A közönség nem arra kíváncsi, amikor bemegy egy koncertre, szerény véleményem szerint, hogy ugyanazt a Beethoven 5. szimfóniát, vagy a passzionát, a szonátát hallja, mint amit ő lemezről meghallgatott már, hanem a művész egyéniségét is. Ehhez viszont valami sugárzás kell, valami szabadság kell. Ehhez elengedhetetlen a technikai perfekció, ami Cifra György esetében fel sem merül az ellenkezője, de meg kell engedni magának azt a lehetőséget a művésznek, hogy éppen felvállalva a hibázás lehetőségét is, de mégiscsak valami újat, valami egyedit, valami máskor nem adhatót adjon a közönségnek. És erre mondta Cifra György többek között azt, hogy hinni kell, mint Paolai Szent Ferenc, hogy tudunk a hullámokon járni. Aki nem hisz, mielőtt kilép a koncertterembe, vagy éppen a tengerre, az biztosan elsüllyed. Tanító volt? Tanított? Vagy nem nagyon tanított, ezt nem nagyon lehet átadni. Tehát ez egyfajta filozófia, egy életfilozófia. Igen, de azt gondolom azért mégiscsak sok mindent át tudott adni, illetve át tudna még most is adni. Nagyon érdekes, hogy 97-ben, ugye már a halála után a BBC kiad videókazettán néhány korábbi 60-as évekbeli felvételeiből egy sorozatot, és az is nagyon érdekes, hogy Magyarországon ez nem kerül forgalomba. A jó ég tudja, hogy miért. Kocsis Zoltánhoz természetesen eljut, és ő ír róla 97-ben. Ez egy nagyon érdekes és nagyon fajsúlyos írás, nagyon hosszan elemzi a játékát, nagyon sok mindenről ír, és az a konklúzió, és ezt hangsúlyozza végig, hogy Cifra Györgynek a játékát tanítani kell. Azt, ahogyan ő játszott, ami ezekből a felvételekből is átjön, azt tanítani kell. És természetesen... De lehet? Lehet. Tehát ezt a mentalitást kell tanítani, ahogy játszott. És ezt a felvételei segítségével Kocsis taníthatónak véli. Én azt gondolom, ha ő ezt taníthatónak vélte, akkor ezt nekünk nincsen jogunk megkérdőjelezni, meg azt is gondolom, hogy ez az attitűd belőle nagyon erősen sugárzik. Kocsis tovább megy. Azt mondja, hogy ezt nem csak a zeneakadémistáknak, tehát akik zongoraművésznek készülnek, meg nem csak az összes többi hangszeresnek, hogy egyáltalán hogyan kezeljünk egy darabot, vagy hogyan kezeljünk egy szerzőt, egy korszakot, hanem mindenkinek, aki egy kicsit is érzékeny a művészet iránt, hogy mi is ez a művészet, hogyan forduljunk felé. Ez az egyik. A másik az improvizáció. Azt gondolom, jelenlegi életem nagy részében alapvetően szolfés tanítok, és állandóan bele futok abba a legnagyobb problémába, hogy Magyarországon az improvizáció nagyon-nagyon háttérbe van szorítva, szemben mondjuk a francia zeneoktatási modellel. És ugye most a jazzistákat félretéve, aki mondjuk klasszikus zenei stúdiumok által jut el a zeneakadémiáig, általában el tud jutni érdemi improvizáció nélkül. Ez szerintem egy alapvető probléma, és később nagyon sokat küzdenek ezek a fiatal művészek azzal, hogy ami gyerekkortól természetesen jött volna, de nem kapták meg a lehetőséget. Egyébként meg lehet nézni, 6 éves gyerek magától elkezd improvizálni, nem érzi ennek a problémáját. És ebből belenő, hogyha őt csak így szisztematikusan tanítjuk, kicsit itt térünk vissza ahhoz, hogy ő neki nem volt meg ez a stúdium a Magyarországon, tehát ezért nem tudták elrontani ezt a fajta attitűdjét sem, ezt a fajta hozzáállását a darabokhoz, mert hogy azért a magyar iskola modell az improvizációs, szabadon kezelős gondolkodást, ezt egy kicsit üldözte, talán ezt kimondhatjuk, hogy üldözte. És ez ebből elég sok művésznek volt nehézsége, gondolom. Annak ellenére üldözte, hogy Liszt Ferenc a Zeneakadémia megalapításánál felvételi követelményként írta elő az improvizációt a klasszikus művészeknél, és eljutottunk oda az 50-es években, hogy üldözendővé vált egy olyan zongoraművész, aki az improvizációt mondjuk ilyen magas fokon művelte. Igen, persze az művelte. Igen, az 50-es éveknek minden. No, hát ez eléggé akadémikus volt. Igen, tehát minden területén. De sajnos ez odáig jutott, hogy a 90-es években, amikor én voltam zeneakadémista, egyáltalán nem volt már jelen az oktatásban az improvizáció. És a mai napig miközben nagyon... Miközben Bartókot hallgatva improvizálva, hát ez olyan zseniális. Igen, tehát azért ezt hozzá kell tenni, hogy ebből nagyon sokat tudunk tanulni. És mondom, én csak Kocsis tudom idézni, aki azt gondolta, hogy a felvételek segítségével tananyaggá kéne tenni. Márpedig hivatalos tananyaggá, hogy egy kicsit érezzenek belőle az emberek valamit. És azt gondolta, hogy ebből mindenki profitálhat, nem csak a koncertező művész. Miklós, a
Azt mondta, hogy a párizsi történet az már egy új történet. Nyilvánvaló, hogy a társadalmi berendezkedés a tudományhoz való, a zenetudományhoz, a zenéhez való hozzáállás egészen más volt az akkor létező. Hát az bizony sztálinizmus volt, meg az úgynevezett szabad nyugaton. Felszabadulás volt ez Cifra Györgynek, mert hogy gyakorlatilag az itthoni félig ismertségből hirtelen egyik pillanat a másikra világhírű lesz, de valami döbbenetes gyorsasággal. Igen, hát ugye 56-ban ő egyrészt azért ment el, mint sokan mások, művészek, tudósok, a gondolatok, eszmék, szabad áramlása hiányzott. Magyarországról nem lehetett egy nemzetközi karriert csinálni. A másik oka persze ez volt a szakma ellenállása, amiért távozott. Tulajdonképpen Párizsban ő hát gazdag lett, és híres lett, világhírű lett, felkapták őt a politikai események kapcsán is, és hát végig tartotta apámmal a kapcsolatot, és hát egy nagyon hálás növendék volt. A kérdésre közvetlenül válaszolva, sok-sok levéllel rendelkezünk, beszámolt a egyes koncertjéről is a elején apámnak, egész részlet, szakmai részletességgel a koncertjéről beszámolt. Apám kim volt 57-ben, és 20 munkalemezt hozott Cifrától, amelyeken nagyon jól lehet látni a munkafolyamatot, ezt nagy becsbe tartotta. Egyébként megjegyzem, hogy egy demo felvételt kivitt Bécsbe 55-ben apám, abból is vannak részletek. Tehát részletesen tudta apám is, és figyelmet tudtuk kísérni az ő életútját, hát egészen a fia tragikus haláláig, ami persze ezt errekesztette. Tehát egy óriási nyitás volt természetesen az itthoni, ahhoz képest az ő világkarrierje, de ugyanolyan szerény, csendes ember maradt, és kellemes partner, mint amilyen itthon volt. Az ember, nyilván van erre egy mondás az ember, hogy nem lett proféta a saját hazájában, és Cifra Györgynek hihetetlen gyorsan sikerült sztárrá válni a világban, de mennyire ismerik Magyarországon? Tehát az is feladata ennek az évnek, hogy visszahozzák ezt a Liszt Ferenchez mérhető tehetségű zongora virtuózt? Hát ugye egy eladó művészt, aki már nincs köztünk, nagyon nehéz úgy ismerni, mint mondjuk egy építész, szobrász, festőt, mert annak ugye ott maradt a lenyomata a művészetének. Ezért fontos, amit a Zoli mondott, hogy róla viszont vannak felvételek, amikről tanulni lehet. De én szerintem ez az oktatási vagy a szakmai része, ennél sokkal fontosabb, hogy meg kell, hogy ismerjék a személyiségét, meg kell, hogy ismerjék, hogy a művészete az ezt szolgálja, meg kell, hogy ismerjék azt, hogy ezelé semmi nem tud akadályt gördíteni. Tehát a tehetség az olyan, hogy kibújik, tehát akármilyen származási, vagy politikai, vagy sorsbeli dolog van, akkor is előjön, és ez egy nagyon fontos üzenete Cifra Györgynek, hogy soha nem szabad föladni, ami bennünk van, azt segíteni kell, hogy előjöjjön. És hát arról meg nem is beszélve, hogy tényleg rettenetesen gazdag a 20. századi magyar zenei panteon, és ő neki tényleg abban is van egy különlegessége. Nekem erre van egy ilyen elméletem, hogy ugye Liszt óta a Zeneakadémián létezik egy DNS, ami nem egy biológiai, hanem egy művészeti DNS, mert tulajdonképpen a kottában szinte minden le van írva. Egy nincs leírva, hogy az a billentés, az hogy megy át agyilag, érzelmileg,
És tulajdonképpen Liszt óta mindenki, aki ott tanul a Zeneakadémián, ennek a ebbe a DNS-ből ő kap. Tehát ennek az örököse. És tulajdonképpen Cifra egy új irányként ebbe ad egy vérfrissítést, mert hiszen ő a 20. századi módján idézi föl Lisztet. Hiszen Lisztben is a szenvedély, a romantikának ez a szépsége, ami arról szól, hogy az ember igenis érző lény, és hogy az érzelmei milyen fontosak, a humora, a szenvedélye, ezt ő létjogosítja. Létjogosítja egy olyan közegbe, ahogy beszéltünk róla, ami az 50-es években nem csak azért nem szerették, mert a szakma az ilyesmi, mert nem szerették, hogyha valaki tehetséges volt. Tehát az 50-es évek az sok esetben fűnyíró elvel, akinek kicsit kilógott a feje, azt levágta. És hát ugye elképesztő, hogy ez a legendás utolsó koncert október 22-én, amikor a Bartók második zongoraversenyt játsza, olyan indulatokat, olyan erőt vált ki, hogy sokan még összekapcsolták, még történészek is, hogy hát tulajdonképpen az is az októberi forradalomnak az elindítója, mert valami olyan dolgot szabadított föl a koncertteremben ülőkből, hogy szinte felrobbant a... Kérdés, hogy lett volna-e utána maradása, vagy ezt is tették volna. Kérdés, valóban. János, milyen volt Cifra György bőrébe bújni a dokumentumfilmben? Először nem akartam természetesen, csak felmerült az a kérdés, hogy ki az a színész, aki tud zongorázni. Kezdve, hogy inkább zongoristát kerestek, és nem színészt. Úgyhogy tulajdonképpen muszáj voltam elvállalni, de ez nagy örömmel tettem, mert sokakhoz elért ez a film, és ez is része, és akkor így a kérdésre is válaszok, hogy van-e még dolgunk Cifra György megismertetésében? Hát van, természetesen. Azért nagyon sokan vagyunk, és teszünk azért, hogy ez működjön. Így itt az emlékében mondtam, hogy mennyi partnerünk van, mennyi együttműködésünk van Művészetek Palotájával, a Filharmónia Magyarországgal, a Zeneakadémiával, tehát egy ilyen soha nem látott összefogás alakult ki, és mindenki a saját maga útja mellett ezt a Cifra út egyengetést is fontosnak tartotta, úgyhogy szerintem el fog jutni a társadalom széles rétegébe, már csak azért is, mert ahogy mondtam az elején a műsornak az ő művészetébe nagyon sok mindent találunk, így nagyon sok fajta társadalmi réteghez el tudunk érni. Aki a könnyű zenét szereti, aki a kőkemény klasszikus zenét szereti, zárójelben szeretném megjegyezni, hogy arról beszéltünk, hogy a romantikus repertoárnak a nagymestere volt. Azért meg kell jegyeznünk, hogy francia barokk muzsikát, Couperin-t, Rameaut, Lullit, vagy ezen kívül meg annyi Ravelt, de egyébként 7 vagy 8 Beethoven szonátát is rögzített, és Bach átiratokat is, Buzoni átiratban is előadott, csak valahogy természetesen azok a magyar rapszódák és a transzcendensek, meg a nagy kromatikus galop Liszt Ferenctől vált ikonikussá, mert az valami egészen elképzelhetetlent, addig nem ismertet adott a közönségnek. Szóval, hogy ebben a megismertetésben még van dolgunk, és feltehetik a kérdés, hogy miért kell mindenkinek ismerni egy művészt. Mert hogy ő nem csak egy művész volt, ő egy fantasztikus ember volt, lehetne sokat beszélni az ő fantasztikus és nagyon hasznos tehetségtámogató kezdeményezéséről, az alapítványáról, Szalnizban, amit a Kápolnában hozott létre, ugye meg annyi energiáját, teljes vagyonát, kapcsolatrendszerét bedobta azért, hogy a fiatalokat tudja segíteni, nem csak a zeneművészeket, hanem iparművészeket, textilművészeket, és meg annyit, tehát mindenkinek próbált segíteni, nagyon sokakat indított el. Ezen kívül pedig, mint magánember is, egy nagyon inspiráló ember volt az elmondások szerint, tehát nem csak mint művész van jelen, és azt hiszem, hogy ebben a mai világban, főleg most reflektálva a jelenlegi járványhelyzetben, amiben ugye benne vagyunk, szerintem sokatnak tud reményt adni. Mert ő azért nagyon sok nehézséget élt át, tudom, hogy mindenkinek az adott nehézsége a legborzasztóbb, és azt akarja túlélni, de azért, aki elolvasta az Ágyok és Világok című könyvét, az még ebben a nehéz helyzetben is hálát ad a Jóistennek, hogy csak ennyi rossz ért minket. Döbbenetes. Annyira lenyűgözve hallgattam ezt a dolgot, mert pont az járt nekem is a fejembe, hogy miközben ugye egy hihetetlen előadó művész, tehát aki úgy adja elő, mint egy igazi sztár, egy rockstár. Tehát ő kiáll a színpadra, leül a zongorához, és olyan energiával, olyan döbbenetes energiával adja elő azt, amit előad,
hogy egyszerűen nem tud kikerülni a hatása alól az ember. Tehát nem véletlen, hogy október 22-én felrobban gyakorlatilag az előadó terem. Ugyanakkor viszont egy mérhetetlenül, hát hogy is mondjam, rossz sorssal megáldott ember egyszerre is. Tehát minden tragédia, ami ott van az életében. És ez a rossz sors aztán egészen addig eljut, hogy ő neki gyakorlatilag a fia halála után az előadói karrierje is megtörik. Tehát nem tud hozzányúlni többé úgy a zongorához, ahogy ezt megszokta. Hogy ezt a fajta sorsot hogy lehet bemutatni egy rövid év alatt, amiben nem csak a sztár, hanem az esendő ember, ugyanakkor viszont a gazdag mecénás is megjelenik, aki ad, hogy vigyétek tovább, tessék, itt van. Nem feltétlenül ennek a sorsnak a visszaadása szerintem ennek az évnek a lényeges szempontja, de erről Jancsi többet tud beszélni, hanem Cifra Györgyöt nem csak egy szemszögből bemutatni, hanem több irányból. Az ő művészetét több neves mai előadó művésszel hát felidézni, hogyha nem azt akarom mondani, hogy visszaadni, mert azt nem tudjuk, de felidézni. És azért is ilyen nagyon színes az évadnak a programja, mert erre tesz a János kísérletet, mert el is mondta, hogy ő maga ezt nem tudná, meg nem is lenne helyes, hogyha ezen próbálkozna. De hát tényleg olyan fantasztikus a programok gazdagsága, és hát ugye a különböző irányok, ha most egy kicsit hazabeszélhetek, ugye a Műpás koncertek november 3-án, 4-én, 5-én, és aztán majd Párizsban, ugye ez az utolsó produkcióval kimegyünk november 7-én, milyen? November 7-én Párizsban. Egy diszidens. Így van. Tehát most sok mindenkinek, aki nem ismeri a programot, meglepő lesz, de meghívtuk Bobby McFerrint. Ugye Bobby McFerrin tulajdonképpen nagyon érdekes csodabogár, mert ő a klasszikus zenének az átértelmezését, ez a jazzig minden zenei műfajban ott van, tejzenél, de hozza a cifrának ezt a szabadosságát, azt ami rá jellemző, ezt az improvizációs készségét, és hát felszabadít vele minket, tehát az egy üzenet a cifra azon énjéből. A Jenis Matsujev, aki hát a János kollégája, mindig viccesen megszoktam, hogy ez a legnépszerűbb zongoraművész, mert a Bajnokok Ligája egyik reklámjában ő játszik a meccsek előtt, úgyhogy ezt mindenki látja. Igen. Ő visszahoz ebből a romantikus játékból a maga oroszos módján, de hát őrá is jellemző, hogy jazzt is játszik. Ez nagyon ritka egyébként, hogy a nagy klasszikus zongorista az átkirándul a jazzre, János is szokta, de hát az ez. Gazdagítja az egészet. Egyébként probléma is, hogy ilyen szorosan meghúzzuk a műfaji határokat. Igen, de hogy ezt oldja. És hát az utolsó koncerten meg Ötvös Péter, ugye korunk egyik legnagyobb zeneszerzője, dedikáltan egy zongora versenyt írt, Cif Rapszódia elnevezéssel, tehát hogy ez is hozza ezt a szellemességet, ami a cifrából árad, és ugye az édesapjáról is megemlékezik ebben, hiszen cimbalom is lesz a zeneműben. És hát ezzel megyünk ki Párizsba, és a kedvenc zenekar a Radio France, a rádiózenekarral fogjuk Mikó Frank vezényletésével és a János zongorázásában bemutatni ezt. És ez is nagyon fontos, tehát hogy megmutatjuk itthonról azt, hogy Párizsban, hogy miért fontos nekünk cifra. Tehát ez a sok minden őt több szemszögből mutatja be, és így ez így együttesen emlékezik róla, úgyhogy azért fontos ez az évad. Csak még egy gondolatot, a kérdés, hogy ez a nehéz sors,
és hogy ezt hogyan lehet megmutatni, de nem megmutatni kell, csak felhívni a figyelmet, hogy valaki ilyen sok nehézség árán is el tudta érni azt, azt amit hiszem, a jó Isten adott neki. Ott a mélyen, lehet, hogy nem jól fejeztem igen, ki magam. Tehát, hogy amit ő belül érzett, és hát meg annyi gáncs volt, és talán ezt mondtad is, hogy már valaki az elején feladta volna, és ő nem adta fel. Tehát egyfajta üzenet mindenki számára, nem csak művészeknek, hogy igenis van remény, és még akkor is, amikor a fiát elveszítette, ami egy borzalmas tragédia, még akkor is, bár az előadó művészeti karrierjét megszakította, de az alapítványt, a fiatalok támogatását tűzte ki célul a Szent Framúr királyi kápolnának az elképesztő felvirágoztatását, tehát hogy meg lehet találni azt a fajta metódust az életben, bármilyen nehézségek is jönnek elénk, amiben ki tud teljesedni az a tehetség, amit én úgy érzek, hogy minden emberben van valami, amiért neki érdemes küzdenie, és ezt nem szabad feladni. És a művészeti vezetési koncepció is ez alapján alakult ki, és a Csaba által elmondott művészek is ezt képviselik, mert ők sem adták fel a tehetségüket, és mindenkinek van nehézsége. Az emberek leginkább azt látják már, amikor az ember sikeres, csillog, hívják, meg annyi koncertjön, és a szuperlatívuszokban beszélnek róla, de azért mindenki mögött vannak nehézségek, sorsok, és pontosan ez a lényeg, ezt egy kicsit reflektorfénybe tenni, és ezáltal sokaknak táplálkozni belőle. Miklós már régóta hallgat, de őszintén kíváncsi lennék rá, hogy mi az, amit a legfontosabbnak tart a Cifra életműben, és mi az, amit ő legszívesebben továbbadna, akár a közönségnek, akár a fiatalságnak, mert nyugodtan beszélünk arról, hogy azért Cifra György életműve az példaértékű is, tehát egyfajta oktató hatása is kell, hogy legyen. Igen, hát szerintem a fantasztikus szorgalom és akaraterő egy zsenialitással párosítva nem vitte volna azt hiszem ő sokra, hogyha ha nem képes például a váltásra 54-ben, ami a fantasztikus akaraterén múlott. És hát nagyon intenzíven érdeklődött a múlt iránt, tehát a hagyományok megtartása és a múlt értékelése szerintem nagyon nagy szerepet játszott a életében. Apámat kapacitálta folyton, hogy meséljen a Liszti iskoláról, ugye apámnak a mestere Tóman István volt, aki liszttanítvány volt, tehát Cifra így tömken egy Liszt unoka vagy ükonoka volt, és hát apám sok eredeti frazírozást tanult, amit még Liszt mesélt el Tómannak, úgyhogy azt hiszem, hogy ez nagyon, nagyon nagy érték. Egyébként egy ötlet, hogy ősszel lesz ugye a Liszt verseny, és hát nagyon jó lenne valahogy összepárosítani ezt az eseményt a Cifra Fesztivállal, lehet, hogy nyílt kapukat döngetek. Miklós, annyira, hogy ugye mi sem beszéltünk itt a pandémia alatt, hogy ez megtörtént. Cifra György átiratokat kell majd játszani a Liszt versenyen a középdöntőbe jutott versenyzőknek. Összehoztuk ugye 210 éves Liszt Ferenc, Cifra György pedig 100 éves, és nagyon-nagyon örülök, hogy ez sikerült, mert pontosan ezt a liszti vonalat képviseli Cifra György is. Fel kell kötni a gatyájukat a versenyzőknek, mert ez pont beszélgetünk ezekről a cifra átiratokról, gyakorlatilag szinte lehetetlen eljátszani. Hát hajrá! Már is összetalálkoztunk. Bocsánat. Hagy mondjam még, azt eltán kevesen tudják, hogy 1956. szeptemberében volt egy Liszt verseny, Cifra távozás előtt pár héttel, és hát apám előkészítője volt ennek a versenynek, és meghívta az akkori versenygyőzteseit a lakásába a verseny után, és lejátszott neki Cifra felvételeket, egyébként kivételesen megérdemelten nyerték szovjet versenyzők azt a versenyt, egy Vlasenko, még két szovjet versenyző nyerte, és el voltak ragadtatva, nem hitték el, hogy ilyen Cifra, ilyen lisztjátékos él Magyarországon, hazamentek Moszkvába, és elkezdték híresztelni, hogy itt egy csoda él Magyarországon, mire kitört a forradalom, és az oroszok már azt olvasták a párizsi újságokban, hogy Cifra kőfejtőben dolgozott ezelőtt 2 évvel, és lehozták a párizsi újságba a kőfejtő diplomáját. Szóval így ez volt a Liszt verseny következménye, aztán jött egy leírat Moszkvából, hogy is volt ez a Cifra ügy, de ez már egy másik történet. Miklós mondott egy nagyon fontos dolgot, szorgalom. Ebben a világban, ahol egyre több dolgot kapunk meg lazán, könnyedén, egy
kattintás. Már is ott van a világhálóról az, amit szerettünk volna. Vajon a leendő zenészeknek, a leendő virtuózoknak ez a fajta szorgalom példaértékű lehet? Mindenképpen példaértékű. Azt gondolom, ezzel nagyon sokan küzdenek ma, akik a zeneoktatásban dolgoznak, hogy nagyon nehéz manapság az átlagos gyerekkel megértetni, hogy a zenetanulás az nem úgy működik, mint bármi más, hogy háromszor, négyszer próbálgatom, nyomogatom a kütyüt, és akkor ötödikre menni fog legkésőbb. Hanem hát azért itt keményen bele kell tenni azt a sok-sok gyakorlást. Tehát, hogyha valaki csak a saját szórakozására gyakorol, akkor is a napi fél óra gyakorlás bele kell tegye, különben semmi értelme nem jut el az évvégi vizsgáig. És ezt a fajta hozzáállást a maikor nem igazán támogatja, mert tényleg mindent készen kapunk. Azért 100 évvel ezelőtt egy kisgyereknek sokkal többet kellett csinálnia ahhoz, hogy egyáltalán létezni tudjon, mint ma. De azt gondolom azért ma is, akik ezt a pályát tényleg elhivatottsággal választják, kicsi koruktól tényleg gyakorolnak. Tehát azt gondolom, hogy számukra ez példaértékű, hogy látják esetleg, hogy más sem készen kapta, hiába a tehetség. Csaba, van fél percünk, kinek nem ajánlja a Cifra Fesztivált? Tulajdonképpen mindenkinek ajánlom. Ez, amit itt most nem szeretnék összegezni, mert fél percen vagy amiről beszéltünk, ez az életnek egy olyan sűrítménye, amire mindenkinek szüksége van. Úgyhogy én azt javaslom, hogy elég nagy a fesztivál program, hogy aki tudja, az érje el valamelyik koncertjét. Nagyon szépen köszönöm. Én azt gondolom, hogy azok alapján, amik itt elhangzottak, amikor néha én is csak tátott szájjal tudtam figyelni, biztos, hogy sikerült fölkelteni nézőinknek a figyelmét. Önök az Ez itt a kérdés, látták műsorunkat, visszanézhetik a mediaclick.hu-n, a YouTube-on is követhetnek minket, a Facebookon is. Az Ez itt a kérdés sportcíműsora vasárnap este 7 órakor jelentkezik. Én munkatársaim nevében is köszönöm egész heti megtisztelő figyelmüket. Viszontlátásra!